Arajlanak a halvány ablakok, küzd a sugár a hangozó sötéttel, fönn a tetőn sok vénkémény pöfékel, a hósík messze sejmesen ragyog. Beszélget a kályhánál a család, a téli alkony nesztelen leszállott, mint áldozásra készülő leányok, csirkés ruhában állanak a fák. A hazatérő félve, csendesen lép, retteg zavarni az út szűzi csendjét. Az ébredő nesz álmos, elhaló, s az ószín égből a halk éjszakában táncolva, zengve, zenélve lágyan, fehér rózsákként hullaná a hó. Jöjj el, szép karácsony, oszlasd el a gyászunk, szomorúságunkban jobb napot is lássunk. Régóta lecsüngő, bánatos fejünket, emeld fel, töröld meg könnyező szívünket. Hadd lássuk a jászolt az Isten fiával, s boruljunk elébe szent álmélkodással. Fenyőfácskát hoztunk néktek, állt az erdő közepén, onnan jött el ti közétek, szeretetről susog néktek, nagy karácsony ünnepén. Örökzöld a fenyő ága, karját kitárja feléd, gyertek, díszítsük fel együtt, nem ég rajta gyertya még. Az én szép zöld karácsonyfám messzi földön született, mégis eljött, hogy itt töltse a karácsony ünnepet. Jött szekéren, csengőszánon, teherautón, vonaton, jött az őzjárt a csalitosban, fagyott földön, friss havon. Köszöntelek, te zöld fenyő, megszépítetted házunk, hózuzmarás karod körül, kitárt szívünkkel állunk. Szép tündérország támad föl szívemben, ilyenkor decemberben. A szeretet csillagára nézek, megszáll egy titkos, gyönyörű igézet. Ilyenkor decemberben. Bizalmas szívvel járom a világot, s amit az élet vágott, behegeztem a sebet a szívemben, és hiszek újra égi szeretetben. Ilyenkor decemberben. És valahol csak kétkedő beszédet hallok, szomorúan nézek. A kis Jézuska itt van a közelben. Legyünk hát jobbak, s higgyünk rendületlen, és ne csak így decemberben. Békesség a földön, karácsony van, csendesség. Ünneplődve még a föld is, ruhája hófehér. Hallgass, angyalkórus zeng az éjjel át, ámulva lessük mindenütt a karácsonyt, a csodát. Körülbelül 2000 évvel ezelőtt történt. Az egész Názáretben kezdődött, ahol József és felesége Mária élt. Jó napot, fiatalasszony! Vegyen egy szép tálkát! Nem adom drágán, tessék, tessék csak! Köszönöm, nem kérem. Vegyen egy szép tálkát, vegyen egy szép tálkát! Most jött még vele. Vegyenek csak, tessék, tessék. Jó napot, Béti asszony! Mennyiért kínálja a kenyeret? Ó, asszonyom, ennek csak 10 dénárért adom. Nincs annyi pénzem, de 3 dénárért meg tudom venni. Akkor nincs is semmi keresni valója. Tessék csak, tessék. Vegye meg ezt az igazi keleti servet, a legnemesebb anyagok egyike. Ha ebből készíti ruháját, magának lesz legszebb városban. Sajnálom, nincs annyi pénzem, hogy megvegyem. Itt a legfinomabb anyag, tessék! Nézzétek! Itt vannak a katonák! Vajon mit akarnak már neki? Csöndet! Mindenki figyeljen ide! A felséges és nagyhatalmú Augustus Császártól
Az út nagyon hosszú és fárasztó volt. Mikor odaértek, megpróbáltak szállást keresni, de mivel akkor volt a népszámlálás, a fogadók már zsúfolásig tömve voltak. Adjon Isten, fogadós úr! Messziről érkeztünk, a feleségem áldott állapotban van. Nem tudnál nekünk szállást adni? Természetesen tudok, az csak pénzkérdésekben van. Szegények vagyunk, nincs sok pénzünk, de szívesen megdolgozom a szállásért. Kérlek, ne dobd ki minket! Mit hallok? Nem tudtok fizetni? Takarodjatok innen! Itt nálunk annyi az igen, akik az összeírásra jöttek, hogy soknak már szálláshely sem jutott. Vannak, akik a kamrákban, utcákon feküsznek, alusznak. A szálláshelyeken már egy talpalaknyi szabad hely sincs. Sokan már az istállóban húzottak meg, de még azért is fizetni kell. Talán nálatok, már nálunk is el van minden sarok. Mi is kint az udvaron vagyunk, a városban pedig annyi az idegen, hogy még pénzért sem kapna az ember helyet éjszakára. Szolga! Gyorsan dobd ki innen ezeket az embereket! Sajnálom, a gazdám elég makacs és kapzsi ember. Én sem tudok szállást ajánlani, de várjatok csak, igen, a mezőn pásztorok legeltetik juhaikat. Ők talán tudnak valami szállást ajánlani. Isten áldjon meg jóságodért! Mindketten Betlehemből, Dávid király családjából származunk. Egészen
idáig szállást kerestünk, de hasztalan, az emberek megkeményítették szívüket, pedig lassan elérkezik az ideje, hogy Mária világra szülje gyermekét. Jó ideje bolyogtunk, amikor megpillantottuk ezt a tüzet, és ennek fénye hozott minket közétek. Szálljatok meg minket, lám, Mária is egészen átfogyott már. Itt nem maradhatok. Ezt a fagyot még a tűz mellett is csak a pásztorok bírhatják. Istálló az istálló. Igazad van, ennek az útnak a végén van egy istálló. Szegényes, de éjszakára meghúzhatjátok benne magatokat. Kalmával be is takarozhatok, közelben egy forrás is fakad. János öcsém, mutasd meg az utat, te jól ismered a járást az Öreghegy lábához. Hogyne, gyertek utánam, jó emberek. Hamarosan odaérünk. Hogy is köszönhetnénk ezt meg? Meglátjátok. Jóval fizet majd az Isten. Isten áldjon meg titeket a jóságotokért. Talán Pisrát von még bennünk annyi szeretet, hogy nem hagyjuk veszni szegényeket. Micsoda szelíd emberek. Még szerencsé, hogy észrevetted őket, mert meg is fagyhattak volna. Kár lett volna. Na üljünk vissza a tűzhöz, és kapjuk be végre egy-két palatot. Farkas éhes vagyok! Öreg apám, de nem eszel? Nem köszönöm, én már nem bírok annyit enni. Én inkább azt a csillagot nézem. Már legalább 50 éve vagyok a mezőn, de ilyen fényes csillagot nem láttam még soha. Igazad van, tényleg milyen gyönyörű. Á, hű, de álmos lettem. Amondó vagyok, hogy lassan térjünk nyugalomra. Ki a sorosnak? Én vigyázzak már életálmokat. Ne féljetek! Íme nagy örömet hirdetek nektek! Ma született nektek az üdvözítő, az Úr Krisztus Dávid városában. Ez lesz a jel számotokra. Találni fogtok egy kisgyereket, oljába takarva és jászolba fektetve. Mert segítségére voltatok, Isten megjutalmaz titeket. A napkeleti királyokkal együtt ti láthatjátok meg először a messiást. Ne késlekedjetek tehát, siessetek a kis Jézushoz. Hódoljatok neki, és imádjátok őt. Induljunk!
nagyon, és megbecsüljük. Nem hoztam egyebet, csak ezt a friss kancsó tejet. Jézusom, én sajtot hoztam beléket. Én vagyok a legkisebb